Pénteken még csak ügyeleti rendben fogadtak gyerekeket a szekszárdi bölcsödék és óvodák, hétfőtől viszont újra kinyit valamennyi intézmény Szekszárdon, nem csak az önkormányzati fenntartásúak. Ezt pénteki hétértékelő sajtótájékoztatóján jelentette be Ács Rezső, a város polgármestere. A döntést az indokolta, hogy néhány nap alatt 50-ről több mint 120-ra nőtt az ügyeletet kérő szülők száma. A helyi önkormányzat hétfőtől a bölcsödékben és óvodákban dolgozóknak szájmaszkot, gumikesztyűt, fertőtlenítőt, valamint lázmérőket is biztosít. A szokásos hétfői reggel nyitva zárás szerint lehet vinni a gyerekeket, annyiban lesz kicsit más, hogy több beengedő ponton keresztül engedik be a gyerekeket, és az épületbe valószínűleg a szülők nem tudnak most bemenni, hiszen szeretnénk, hogyha kontakt minél kevesebb lenne, és a fertőzés veszélyt tulajdonképpen teljes egészében kizárnánk. Ezzel együtt az ebédosztó pontok működése megszűnik Szekszárdon, vagyis hétfőtől már csak azoknak a gyerekeknek jár meleg ebéd, akiket a szüleik visszavisznek a bölcsödébe vagy az óvodába. Vasárnap már vásárt is rendeznek Szekszárdon. A térre 3 ponton keresztül lehet majd bejutni. A kapukban maszkot és kesztyűt osztanak, és kézfertőtlenítésre is lesz lehetőség. Az árusok legtöbbje pedig jelezte is, hogy ott lesz vasárnap a vásártéren. Ács Rezső hétértékelőjén a Szabó Dezső utcába tervezett orvosi rendelőről is beszélt. Azt mondta, állásfoglalást kért az önkormányzat a Magyar Államkincstártól, hogy át lehet-e helyezni az épületet máshova anélkül, hogy a város elbukná az állami és uniós támogatást. Egyértelműen leírták, hogy ennek a beruházásnak az áttétele más helyszínre az nem lehetséges, mert akkor vissza kell vonni a pályázatot és újra indítani az egészet. Ez pedig azt jelenti, hogy a következő 3-4 évben nem fog megvalósulni a beruházás. Ács Rezső szerint ez azt jelenti, hogy többé már nem kérdés, hol épüljön orvosi rendelő Szekszárdon, legfeljebb már csak az lehet vitatárgya, hogy megvalósuljon vagy ne valósuljon meg a 4500 helyi egészségügyi alapellátását korszerűsítő beruházás. Ács Rezső arról is beszélt, hogy polgármesterként támogatja a Fidesz frakció ötletét, ami szerint ingyenessé kellene tenni Szekszárdon a helyi járatos busz közlekedést. A polgármester azt mondja, a mostani menetrend évente így is több mint 100 millió forintos kiadást okoz a városnak, a jegybevételek pedig ennek az összegnek csak a töredékét érik el. Szerinte, ha ingyen lehetne utazni, többen választanák a tömegközlekedést, mint a saját autók használatát, ezzel pedig Szekszárd nagy lépést tenne a fenntarthatóság felé. Ács Rezső szerint az ingyenes tömegközlekedést legkorábban ősztől az iskolai tanév kezdésekor lehetne bevezetni.